Mi az? 4 lába van asztal, de nem szék. Na. Az akkor mi legyen az? Na, 4 lába van asztal, de nem szék. Ja. Nem szép. 4 lábában is mégsem szép. Igen. 4 lába van asztal, de nem szék. Vagy 3 vagy így. 4 lába van asztal, de nem szék. Nem szép. Egy tudod mi az? Na. Hát mit tudom. Ja, akarok még egy cigit. Egy tudod is mondjuk én rá. Na. Van ilyen különben. De hogy nem látom úgy, hogy 4 lábban. 4 lába van asztal, de nem szék. Mi az? Azt én erre válasz nem adok. Erre válasz. De Sanyi, 4 lába van. Asztal, de nem szék. Fogós kérdés, mi? A fogósa. Erre a kérdés megfejti valaki, akkor sose nézi el a milliómat. Hát nem van. Jó van, búcsúzzál el. Miért? Búcsúzz el! Én elbúcsúzok. Na búcsúzz! Na még egyszer, 4 lába van asztal, de nem szék. Ha tudod, adok még egy, sőt, neked adom a doboz cigibet, na? A bajszáj meg kell mérni. 4 lába van asztal, de nem szék. Na! Na mi az, na? Nem tudod mi? Akkor nincsen doboz cigi. Szia, Sanyi. Soha nem volt. So... Nem van. De a díjjével. Ha te tudod, akkor ember lehet. Ember? Hát nem. Hát nem ember. 4 lába van asztal, de nem szék. Az embernek nincs állam. Az embernek nincs lába. Az nincs állam. Még hallod. Meg tudod mondani, 4 lába van asztal, de nem szék. Ja. Na mi? Hát miért?